Tisztelt jelenlévő kedves versenyzőtársak és kedves családtagok, nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket itt szabadszálláson. Valójában 2003-ban, amikor az első egyéni versenyt itt szabadszálláson megrendeztük, nem gondoltuk, hogy ez egy hosszú folyamat lesz. Valójában a mai nappal a 10. alkalommal kerül megrendezésre az egyéni verseny. Nagyon szépen köszönjük, és valójában az, hogy itt a verseny megrendezésre kerül, köszönhetjük egyrészt nektek, mert nagyon vettük készet szabadszállásra jönni, mi nagy szeretettel fogadunk benneteket, és köszönjük mindazoknak a támogatóknak, akik segítenek bennünket abban, hogy ez a kétnapos rendezvény megrendezésre kerüljön. Valójában ez egy nagyon nagy csapat, a rejtvényfejtőknek a csapata. Én úgy gondolom, hogy szinte mindenki mindenkit ismer, és ez egy nagyon nagy megmérettetés mindenki számára. Egyrészt egy baráti közösség, és valójában a harc nem élesre megy, hanem úgy gondolom, hogy mindenki örül a másik sikerének is. Én röviden csak ennyit szerettem volna elmondani, nagyon-nagyon örülünk, hogy itt vagytok szabadszálláson, és annak is nagyon örülünk, hogy egyre több szabadszállási vesz részt most már ezen a versenyen is, és reméljük, hogy ez a hagyomány folytatódik majd tovább. Ma tehát az egyéni verseny kerül megrendezésre, holnap pedig sok szeretettel várom benneteket a csapatversenyre. Akinek nincs csapata, az kérnék szépen itt az asztalnál majd föliratkozhat. Most pedig átadom a szót Szalai Dénesnek, a Rejtvényfejtők Országos Egyesület elnökének, hogy ismertesse a verseny szabályait. Én mindenkinek jó versenyzést kívánok! Én is sok szeretettel köszöntök mindenkit az Elkovács Imre emlékversenyen szabadszálláson, a Rejtvényfejtők Egyesülete nevében is, és a magam nevében is, és tényleg nagyon örülök én is, hogy elég szép számban vagyunk, és már előre szeretném megköszönni a szervezőknek a szervezést, ami bizonyára kifogástalan lesz, ahogy eddig azért általában ez jellemző szokott lenni szabadszálláson. Néhány dolgot szeretnék elmondani a versennyel, illetve a technikai részletekkel kapcsolatban. Nem is tudom, mivel kezdjem. Néhány hirdetés. Az egyik, hogy aki esetleg még tagdíjat nem fizetett, de nagyon erős vágyat érez, hogy fizessen, az István Gyurinál megteheti ezt a verseny után, amikor Gyuri befejezte a rejtvényét, ez nyilván hamarabb lesz, mint ahogy én befejezem. Bár nem biztos, igen. A másik dolog, hogy Szilágy Éváéknál egy szabad szoba van, elvileg 10 fővel, tehát ha valakinek nincs szállása, de mindenképpen szeretne úgy aludni, hogy ne süssön rá a hold, akkor Szilágy Évánál keresse ezzel. Csapatversenyre már volt szó róla, hogy az asztalon egy papíron föl lehet iratkozni, akinek nincs csapata holnapra, az megteheti, és hát már van egy-két név fönn a papíron, tehát akár egy ilyen új sütető csapat is fölállhat ezzel. Nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy a rejtvények leadásánál egyrészt meglepetés vár minden, hát nem mondom, hogy helyes megfejtőre, hanem mindenki, aki leadja a borítékját arra. Egyrészt, másrészt pedig már ugye szokás szerint a szervezők külön díjakat biztosítottak. Egyrészt ugye nyilván fontos a Imre emlékére alapított Elkovács Imre emlékkupa, amit a tavalyihoz hasonlóan a legjobb mesterjelölt versenyző fog megkapni, de ezen kívül még 4 darab külön díj ide fel van sorolva a papír, amit nem fogok elolvasni, mert legyen meglepetés. Illetve én már olvastam, de hangosan nem mondom el. A szabályokkal kapcsolatban néhány szót. Ugye az a lényeg, hogy elvileg mindenkinek 2 darab rejtvény lesz a borítékjában. Ezt a 2 darab rejtvényt teljesen ki kell tölteni, tehát minden négyzetbe valamilyen karaktert be kell csempészni, célszerű ceruzával fejteni, hogy aztán később radírozni lehessen. A javítás során, ami ugye a megfejtések leadása után fog sor kerülni,
Hibának fog számítani minden olvashatatlan betű, rosszul beírt betű vagy fekete négyzet, rosszul beírt vonal, hiányzó vonal, fekete négyzet, és így tovább, és így tovább. Úgyhogy legyetek szívesek, figyeljetek oda arra, hogy többé-kevésbé olvashatóan írjunk és normálisan jelöljük az ékezeteket is. A versenyben az végez előbb, aki kevesebb hibával oldja meg a feladványát, azonos hibaszám esetén pedig a fejtési idő fog dönteni, tehát aki hamarabb adta be a hibátlan megfejtést, az fog nyerni. Ezen kívül még egy dolgot ezzel kapcsolatban, hogy mennyi lesz a... Hol tartottam? Most kaptam a hírt, igen. Most kaptam a hírt, hogy a fejtési idő 1,5 óra plusz fél óra, ami ugye azt jelenti, hogy maximum 2 óra hosszat fogunk üdögélni a rejtvények fölött, de hogyha egy kategórián belül a nevezettek fele plusz egy fő beadja a rejtvényt, akkor onnan már legfőjebb fél óráig tart a fejtés, ez olyankor következhet be, hogyha 1,5 óránál hamarabb beadja a nevezetteknek több mint fele, és akkor innentől fogva 30 perc. Ezt nyilván be fogják mondani az időmérők. A rejtvények leadása itt mögöttem történik, ahol neveztünk, és amit még szeretnék kérni, ugye mivel egy kupacban fejtünk, ezért egy asztalnál külön kategóriájú és külön csapatból származó versenyzők üljenek, beleértve a családtagokat is, tehát ha most valakinek eszébe jut, hogy tulajdonképpen aki mellette ül, az az ő testvére, akkor most még gyorsan megváltoztatja a helyét. Igen. Akkor annyira nem is volt tréfás, jó? Tehát azonos, aki beadta, az igen, az lehetőleg menjen ki, mert akkor a zaj az a maradék versenyzőket eléggé fogja idegesíteni. Azt hiszem, hogy ennyit szerettem volna mondani a szabályokról. Ha bárkinek valami kérdése van, akkor nyugodtan tegye föl. Nincs? Akkor a rejtvényekről pár szót. Gyócsi Géza szerzette az összeset, és itt már szeretném mondani, amit szerintem Marfű már mondtam, hogy valószínűleg a pécsi versenyen, amikor egy ilyen informális beszélgetés során a tagságot meg fogjuk kérdezni arról, hogy melyik a jobb rejtvény, a Gyócsi-féle vagy az Ernősi-féle, vagy melyik a rosszabb rejtvény, a Gyócsi-féle vagy az Ernősi-féle, akkor számítsatok erre, tehát most nagy figyelemmel kövessétek, hogy mennyit, igen, ő az más. Hogy ki mennyit káromkodott a fejtés közben, ez pontos adat. Tehát a rejtvények. Kezdőknél egy hagyományos és egy poénos skandináv rejtvény, tehát ezek viszonylag egyszerűek, kivéve akkor, hogyha ezt a Gyócsi Géza gyártja. Haladóknál félig kevert, illetve egy olasz módra várható. Mesterjelölteknél olasz módra félig meddig megkeverve, azt nem is tudom most, hogy melyik, de a jelöltek rá fognak jönni, illetve egy melyiket hová típusú rejtvény. Mestereknél pedig egy kevert újraszerkesztés és egy kevert olasz lesz. Első 6 helyezett kategóriánként oklevelet kap, és az első 3 helyezett pedig ajándékot. És szeretnék jó versenyzést kívánni mindenkinek, és kellemes szórakozást a mai napra. Köszönöm szépen! És még ők nem is voltak a 3-ban. Két kezdő haladó. Még egyszer szeretnék mindenkit megkérni, és kérdezni meg az asztaltársait, hogy hány haladó, hány kezdő van az asztalnál, és egy asztalnál, egy kategóriából csak egy versenyző szerepeljen, mert csak. Hát ötlenék is ott. De ő akkor az ajtónál szólnak. Én szólok. Igen, mert a fótózásokban azt szerintem elég a fotókra készíteni.
Kérem a kedves versenyzőket, akik még itt vannak, hogy akkor jöjjenek, járuljanak az eredményhirdetés helyére, és aki nyert, az ne beszélgessen. Kezdő kategóriában 24 beadott megfejtés van. 21. helyzetet Barna Gergő 175 jó megfejtéssel, 23. Barna Bianca 190 jó megfejtéssel, 22. lett Fábián Lajos és Sajó Szentpéterről 86 hibával, 21. Balogh Tamás Albert Résáról 17 hiba, 20. Kővári Diana Székesfehérvár 17 hiba, 19. Periti Katalin Kalocsáról 19 hibával, 12 hibával, bocsánat, 18. Halász Miklósné Szabadszállásról 11 hibával, 17. Zeynep Benjámin Sziget-Szent Miklósról 8 hibával, 16. Péter Fialóra Székesfehérvárról 7 hibával, 15. Szép László Szabadszállásról 5 hibával, 14. Stanyikné Takács Ilona Budapestről szintén 5 hibával, 13. Annus Mária Székesfehérvárról 5 hibával, 12. Kulcsár Antalné Székesfehérvárról 5 hibával, 11. Kálmán György Budapestről 4 hibával, 10. helyezett Stanyik Ferenc Budapestről 4 hibával, 9. Polgár Szilágyi Mária Héhalomról 4 hibával, bocsánat, római arab számokkal vannak gondjaim, 8. lett Süveges Ildikó 3 hibával, Hartáról, 7. lett Csomák László Szabadszállásról 3 hibával, 6. helyezett és már oklevelet kap Tóth István Budapestről 2 hibával. Ötödik helyezett Fodor István Ferenc 2 hibával. Ismeretlen helyről. 4. helyezett Kristóf Gáborné Szabadszállásról 2 hibával. És a 3. helyezett Sábor Béláné Győrből 2 hibával. Második helyezett Hidas Sándor Budapestről 1 hibával. Ő lehet, hogy már nincs. És a verseny győztese Lancsák Tibor Kaposvárról hibátlan megfejtéssel. Jó hatással voltam rá, mellettem ülni. Majd rá. Haladó kategóriában 25. lett Fintor Ferenc Demecserből 105 hibával, 24. Molnár Istvánné Kalocsáról 32 hibával, 23. Juhász László Kalocsáról 22 hibával, 22. Gyarmat Irén Békés Csabáról 21 hibával, 21. Csaliné Szilárd Anna Székesfehérvárról 20 hibával, 20. lett Kanizsai Ákosné Székesfehérvárról, az jönne, de 20 hibával ő is. 19. Bertáné Bocka Katalin Szabadszállásról 20 hibával, 18. Nagy Károly 18 hibával, 17. Csizmadia Gedeoné Budapestről 17 hibával, 16. Jantyik Pál Békés Csabáról 17 hibával, 15. helyezett Jámbor Ferencné Békés Csabáról 16 hibával, 14. Antal Magdolna Budapestről 14 hibával, 13. Bartoszek András Budapestről 11 hibával, 12. Zejter Tamás Budapestről 10 hibával, 11. Maros Ildönné Martfőről 10 hibával, 10. helyezett Szilágyi Dezső Martfőről 9 hibával, 9. Simó János Népérisről 9 hibával, Mustyákné Fehér Margit lett a 8. helyezett Székesfehérvárról 9 hibával, 7. lett Engel György Budapestről 8 hibával, 6. helyezett és már oklevelet kap Gál Imréné Marika Budapestről 6 hibával.
Gratulálunk. 5. helyezett Steiner Robert Pécsről 6 hibával. 4. lett Békés Csabáról Zavorán János 5 hibával. 3. helyezett Szőlősi József Martfűről 4 hibával. Akkor vegyél. Gyere jó. 2. helyezett Fábián Lajos Sare Klub 3 hibával. Sajó-Szentpéterről. Haladó kategória győztese Kubikné Kiszelenit a Szolnokról 2 hibával. És akkor néhány külön díj következik. Legfiatalabb lányversenyző Barna Bianca Budapestről. Gratulálok! Legfiatalabb fiúversenyző Balogh Tamás Albert Hirsáról. A legidősebb rejtvényfejtő Janki Pál Békés Csabáról. Szomorkodjak, vagy mit csekedjek. Gratulálunk, köszönjük eljöttél. És szabadszállás házi bajnoka Kristóf Gáborné. Szabadszállás. Tovább is sok sikert, köszönöm szépen. Maradj, várjál, Mesterélők kategóriában 19. lett dr. Buza Márta Kiskunhalasról 56 hibával, 18. lett Pintér Jánosné Székesfehérvárról 18 hibával, 17. Bökönyi László Debrecenből 18 hibával, 16. Győriné Lehel Mária Kalocsáról 14 hibával, 15. lett dr. Szalai Mihály Budapestről 13 hibával, 14. lett Horváth Katalin Székesfehérvárról 12 hibával, 13. lett Takács Adrián Budapestről 11 hibával, aki egyébként 3. lett Martfőn. 12. helyezett Molnári dr. Berta Klára Szegedről 7 hibával, 11. Hankoni Zsilák Katalin Békés Csabáról 6 hibával, 10. helyezett Gál Béla Budapestről szintén 6 hibával, 9. helyezett Faddi Imre Székesfehérvárról 5 hibával. 8. helyezett Vezér Ferencné Budapestről 3 hibával, 7. helyezett Mucsi Sándor Szolnokról 2 hibával, 6. helyezett és már oklevelet kap dr. Lengyel Lajosné Martfőről 2 hibával. Ötödik helyezett Sincel Helga Budapestről 1 hibával. Negyedik helyezett Debreceni Dánielné Székesfehérváron 1 hibával. Harmadik helyezett Kovács Imréné Ancsa Budapestről 1 hibával. Második helyezett Bokor Mihály Bence Budapestről 1 hibával. Első helyezett Magasi Péterné Székesfehérvárról hibátlan megfejtéssel. És ő egyben az Elkovács Imre kupa győztese is.
szeretném megragadni az alkalmat arra, hogy elnézést kérjek a javítási hibákért, amik idén már voltak, de biztos még lesznek is. Mester kategóriában 16. helyezett Fogarasi Noémi Budapestről 25 hibával, 15. helyezett Mosonyi Zoltán Békés Csabáról 11 hibával, 14. Huszárné Sándor Katalin Békés Csabáról 9 hibával, 13. helyezett Kálmáni Nyilasi Éva Budapestről 8 hibával, 12. Mustyák Dezső Székesfehérvárról 5 hibával, 11. Szilágyiné Tóth Éva Pécsről 4 hibával, 10. helyezett Barta Gyula Csobánkáról 4 hibával, 9. helyezett Bodnár Bea Budapestről 3 hibával, 8. helyezett Balogh József Albert Írsáról 3 hibával, 7. helyezett Szilágyi Ferenc Demecserről 2 hibával, 6. helyezett, és már ott nevelettem, Szalai Dénes Győrről 1 hibával. Köszönöm. 5. helyezett lett Lagyánszky Ágnes Budapestről, hibátlan megfejtéssel. 4. helyezett dr. Varga Sándor Máté Szalkáról, szintén hibátlan megfejtéssel. Oké, köszönöm szépen. 3. helyezett Bakos András Markfőről, hibátlan megfejtéssel. 2. helyezett István György Miskolcról, szintén hibátlan megfejtéssel. És a mai verseny győztese már látszik, hogy közeledik. Varga Viktor, 2 hibával, mert rossz településnevet írt a borítékra, a Varga Viktor. Honnan is? Nem. Nem Szentendréről. Szolnokról. Szigetmolostól. Sugó van. Mind a ketten álljunk össze. Bakos Bandi! Köszönöm szépen a részvételt, és holnapi csapatversenyen ismét. Gratulálunk! Autó a vasúthoz! Én van a Feria.